Mai témánk a fagyasztásos szemölcs eltávolítás a kiváló holland gyártmányú Heltik termékekkel. Illich Melinda vagyok, belgyógyász szakorvos, akupunktúrával, guna orvosi kollagénterápiával és esztétikai orvoslással foglalkozom. Belgyógyászként természetesen írok fel receptet, adok tanácsot, akupunktúrával és orvosi kollagénterápiával segítek a mozgásszervi panaszokon, mint izületi kopások, gerincsérvek, lumbágók, környéki idegfájdalmak, fejfájások, emésztőrendszeri panaszok, allergiák. Csaknem 3 évtizede működik magánrendelésem a 13. kerület Váci út 4 szám alatt. Hogy kerül a csizma az asztalra? Miért éppen a krioterápia a mai téma? Minden kezelés előtt történik egy alapos belgyógyászati vizsgálat, melynek során a beteget tetőtől talpig megvizsgálom, így legnagyobb kiterjedésű szerve, a bőre feltárul előttem. A bőrön pedig számtalan elváltozás mutatkozik, amelyek segíthetnek sokszor belszervi betegségek feltárásában, de van számos olyan, mondhatni ártalmatlan elváltozás, ami esztétikai problémát jelenthet, bosszantó, ám de szerencsére otthon is kezelhető. A festékes barna, sötétbarna, nem kerek, nem szabályos, nem éles szélű, a környezettől nem markánsan elhatárolódó, egyenetlen festékeloszlású anyajegyek mindenképpen bőrgyógyász általi vizsgálatra, dermatoszkópos szűrésre ítéltetnek. Mit tehetünk akkor? Abban az esetben, ha ártalmatlan, bőrszínű vagy rózsaszín szemölcsök vannak a bőrön, amik a fél centiméter átmérőt többnyire meg sem közelítik, jönnek, spontán múlhatnak, ám vissza-vissza térhetnek, szaporodhatnak is. A lakosság 10%-át is érinthetik, bizonyos típusaik pedig a gyerekek között akár 20-40%-ot is elérhetnek, nem kevés bosszúságot és kellemetlenséget okozva gyereknek, szülőnek egyaránt. Ezen jóindulatú bőrelváltozások otthoni kezelésére kiválóan alkalmas a fagyasztásos eljárás, a krioterápia görög nevén. Fagyasztás hatására a kezelt bőrterület felszínes rétege elhal, a szemölcsök leesnek, helyükön új, egészséges bőr képződik. A kezelés szemölcsönként 15-40 másodpercet vesz igénybe, alig jár kellemetlenséggel, minimális fájdalommal, csípő, égő érzéssel. A gyógyulási folyamat 1-2 hétig tart, ugyanazon a szemölcsön 4 alkalommal ismételhető 2 hetes szünetekkel. Miután csak a bőr felszínes rétege hal el, nem okoz hegesedést, a beavatkozás nem hagy nyomot maga után. Milyen típusú szemölcsök kezelhetők ilyen módon? Kezdjük a vírusos eredetűekkel. Gyerekeken leggyakoribb a Verruca plana juvenilis, köznapi nevén futószemölcs. A bőrből alig emelkedik ki, arcon, törzsön is előfordul, egyesével vagy tucatjával jelenik meg, néha kicsit gyulladt is lehet, felszíne sima, esetenként fényes, közepén kis behúzódással. Okozói a HPV vírus bizonyos törzsei. Közvetlen kontaktussal, közös törölköző használatával, vakarással tovább is terjedhet, fertőzhet is. Amennyiben a nemi szervek vagy a végbél tájékán jelenik meg, mindenképpen bőrgyógyászt vagy venerológust kell felkeresni. A másik nagyon gyakori szemölcs a Verruca vulgaris, közönséges szemölcs. Ez az ébbőrtől élesen elhatárolódó, kráterrel körülvett szemölcs, aminek felszíne pontozott lehet, erekfestéksejtek adják ezt a pontozottságot. Gyakori a kézen, a lábon, a talpon, ahol akár fájdalmas is lehet, ha egy bizonyos méretet elér. Vannak még jóindulatú bőrdaganatok is, ilyenek a fibrómák, kocsányon lógó variációja a fibróma pendulum, kis kötőszöveti eredetű, jóindulatú, bőrszínű vagy rózsaszín daganat, ami tucatjával, de akár 100-ával is lepheti el a bőrt, főként a dörzsölésnek kitett, összefekvő területeken. Leggyakoribb a hajlatokban, hónajban, lágyékhajlatban, a nyakbőrén, a mellek alatt, de a szemhéjon sem ritka. Nem szabad elfeledkeznünk a kor előre haladtával megjelenő, néha feltartóztathatatlanul szaporodó szenilis verrukáról, vagy időskori szeborreás verrukának is nevezett elváltozásról, ami főként esztétikai problémát jelent. Időben, korai stádiumban eltávolítva nem csúfítja el az egész törzset.
Ajánlom figyelmükbe a piacon forgalomban lévő holland, házi használatra kifejlesztett termékcsaládot, a Heltiket. A doboz tartalmaz egy applikátort és hozzá egy tisztítható fejet, melynek mérete biztosítja a szemölcs biztonságos eltávolítását a környező bőrfelület sérülése nélkül. A Heltik Wart Freezer a kézen, lábon, talpon előforduló verruca vulgaris, azaz közönséges szemölcs kezelésére nyújt megoldást. A Heltik Skin Tex segítségével a finomabb, vékonyabb, érzékenyebb bőrfelületekről, nyak, hónaj, mell alatti terület, lágyékhajlat távolíthatjuk el a lógó szemölcsöket, fibrómákat. Ha sikerült mindent eltávolítani magunkról, a személyes higiéné fokozásával elejét vehetjük a szemölcsök bizonyos fajtái esetében az újbóli megjelenésnek. Kerüljük tehát a közös törölköző, közös borotva használatát, uszodában viseljünk strandpapucsot, hordjunk pamutfehér neműt, zoknit, jól szellőző cipőt, ügyeljünk arra, hogy 2 felvétel között ki is száradhasson, hajlatainkat fürdés után töröljük szárazra, ezzel elkerülhetjük a bőr felázását, és így esendőbbé válását az újrafertőződéssel szemben. A Heltik termékek használata gyermekbarát, biztonságos és könnyű. Ajánlom figyelmükbe!